A Csík zenekar Te majd kézen fogsz és hazavezet című feldolgozásával kezdődött a Jószolgálati Otthon Közalapítvány gála műsora a Bartók Kamaraszínházban, amely zárása volt az idei önkéntesek hetének. A Jószolgálati Otthon ellátottjai, gondozói, a közösségi szolgálatos diákok és az önkéntes segítők együtt énekeltek, táncoltak a Bartók színpadán. Szerintük mindannyian tanultak valamit az elmúlt időszakból. Nagyon élvezetes volt, mert ők bizonyos szempontból máshogy is látják, más kiinduló pontból látják a világot, és amikor ezt képi formában meg kellett fogalmazni, akkor számomra is nagyon sok élvezetes ötlettel álltak elő, és nagyon érdekes és jó eredmények is születtek a rajzlapokon. A türelmet, és azt, hogy el tudjuk fogadni őket. Úgy gondolom, hogy ez egy nagyon jó program, mivel így ezzel a fajta társadalommal is meg tudunk ismerkedni, és ez nagyon fontos, mert az elfogadás szempontjából, hiszen sokkal több empátia szorul majd így belénk a későbbiekben is. Hát igazándiból a színjátszó szakkör által mondta a tanárnő, hogy lehet erre jelentkezni, és úgy voltam vele, hogy miért ne, igazán valaki szerettem volna próbálni. Segíteni is szerettem volna a beteg embereken. És mondta a tanárnő, hát akkor jöjjek nyugodtan, és nagyon jó volt végül is az egész. Kettkés Rózsa, a Jószolgálati Otthon Közalapítvány igazgatója, egy megvalósult álomként éli meg az elmúlt napokat. De olyan sok kincset kapunk ilyenkor, és annyira örülünk, hogy nyitottak tudunk lenni, meg tudják ismerni a mi ellátottainknak az életét, az érzéseit. Nagyon sok mindent kapnak, és ők képesek arra, hogy ki is próbáljanak újabb és újabb dolgokat, és ez a hét erre
erre jó. Meg arra, hogy szinte az egész év folyamán jönnek hozzánk közösségi szolgálatosaink, önkénteseink, akik rendszeresen járnak hozzánk, meg tudjuk köszönni számukra ezt a sok mindent, amit adnak. Azt gondolom, hogy így van egy olyan egyensúly, amivel a mi ellátottaink is tudják mutatni azt, hogy mit tanultak tőlük, meg nagyon jó dolog őket együtt látni. Tehát ez volt az álom, hogy a színpadon együtt lehessenek, és ők is oda tudják tenni azt, amit ők tudnak. Azért ez a pár nap valóságos programkavalkáddal, tehát egy picit értékeljük ezt a pár napot. Nagyon szeretnek énekelni, zenélni, tehát az mindig van, nem csak ezen a héten, hanem a többi napokon is vannak rendszeres próbák. Nagyon jó volt, hogy együtt közösen tehették ezt. Sportolni szeretnek, és itt a szokásos vízilabda, foci és egyéb bajnokságok színesítették itt a hetünket. Én azt gondolom, hogy a régi és az új önkénteseink mind nagyot tettek ide. A héten 117 főt számoltunk a héten és a mostani rendezvényen. A közösségi szolgálatosok rendszeresen járnak, sajnos most a dunaferesek nem tudtak eljönni, mert nekik is programjuk van. Én azt gondolom, hogy minden év végén számoljuk össze, hogy 2-3 ezer fővel szoktunk zárni egy egész évet, amit a látogatott ságuk jelent a számunkra, az körülbelül ennyi. A hét minden napján érdekes és színes programokkal, mint például közös ételkészítés és kóstolás készültek a Jószolgálati Otthon mindkét intézményében az ellátottak számára.